Főleg minden működik, szóval folytatjuk a streamünket. Hello, sziasztok kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 5. részénél Sokotóval, ahol, hát igazából folytatjuk nagyra törő terveinket lényegében. Szóval nagyjából ezt fogjuk csinálni a mai részben is. Na, hol tartunk? Ott tartunk, hogy nagyjából 15 perccel ezelőtt voltam online, és egy törvényjavaslatot próbálok elfogadtatni, ami a nemzeti... Minek hívjam ezt? Hát ilyen nemzeti ébredés végül is, tehát hogy azért nem az emberek azok, itt a lakosság az nem csak a királyért vannak, hanem azért egy ilyen nemzeti gondolatmenet is van, hogy legyen az országban lényegében. Na hát folytassuk is akkor a játékunkat. Politikai lobby felbomlott, halleluja. Na mennyi pénzem van? Van 156 000 pénzem, akkor építkezzünk tovább. A vas azt tudom, hogy hiányos, meg úgy minden is hiányos. Jó, és hogyha visszaállok csak fára, akkor így legalább folyamatosan tudok építkezni? Nagyon úgy néz ki, hogy igen. Jó, tehát hogyha fával építkezek, akkor úgy megy a dolog. Akkor viszont lehet, hogy leteszek még építőhelyeket. Ja, tényleg ott hódítottam az előbb egy területet. Ahol valószínűleg... Aha. 43. Jó, hát itt lett egy plusz 3 emberke akkor. Ezek szerint. Egy építési szektor. Jó, oké. Jó, akkor. Hol lenne nagyon olcsó? Hát természetesen itt. De ugye itt meg már alig van. Akkor... Benin? 2,8. Akkor azt mondom, hogy Beninbe és ide rakok egyet. Kicsit lassabb lesz a felhúzása. De nézzük meg, hogy akkor ez így működőképes-e. Na lássuk. Akkor egyelőre még mindig faszerkezettel megyünk. Más nem fogok tudni csinálni. Szépen kezdjenek el feltöltődni. Jó. Vedd már fel az embereket, léci. Kösz. Na, bevezetés alatt a törvény. Végre valahára. Jó, akkor mehet még. Mehet még, és... Ilyen Beninbe még egy. Jó, nézzünk meg még egyet. Beninbe. Most már az építőipart ténylegesen most elkezdjük beindítani. Na, Luxemburgban meg forradalomban éppen. Hát ez minket speciál nem érint. Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Na? Na, mit szeretnétek, ruszkik? Powerbox és befektetési jogot. Figyelj már! Ha már ti ennyire így nagyon szeretnétek velem bizniszelni, mi lenne, hogyha nekem meg segítenétek egy törvénykezésben, mint például ebbe. Na, mit szóltok? Teljes mértékben megadják. És hogyha ezt kiveszem. Nem rossz gondolat. Nem rossz gondolat, vagy nem is ez, egy power block, és tudjátok mit? Legyen földi szavazás akkor. Földjogi szavazás.
kapitalisták kapnak erőt. Közben olvasom a csetet. Hát ha bárki írt, bárkinek bármi kérdése, óhaja, sóhaja van, állok rendelkezésetekre. Figyelem, amennyire tudom. Szervusz Jani, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Én is Jani vagyok. Vagy halasszuk ezt egy kicsit későbbre. Hát ha előbb átmegy a törvény. Nem. Majd hogyha átment a törvény. Majd utána. Aha. Jó, most kezdek mínuszba lenni. Jó, nem vész, nem vész, és akkor utána szépen rákattanunk a vasra is. Tehát már tényleg vas szerkezettel tudjunk építkezni. Na, megvan az új technológia a ruha és bútoriparhoz. Lényegében. Na lássuk, mi fog terjedni. Se rossz mondjuk. Nem butaság, kattanjunk rá akkor arra. Jó, demokrácia megvan. Ja, itt ez jön, katonaságból, meg a hajózás. Jó. Át kéne állítani akkor a technológiát. Úgy, ez mehet is így. Luxus ruhákra nincs szükségem, köszönöm szépen. Itt pedig... Ez. Igen, ez. Itt kevesebb lesz a tea. Hát... Nem szeretném az életszínvonalát rontani. Ilyen sokat dobna. Azt nem. Ez biztos, hogy nem. Jó, akkor egyelőre ennyi. Igen, nincs elég szerszám az országba, azt majd megoldjuk. Papírüzemeket privatizáljuk mindenféleképpen. Igen, mi meg itt a vasat használjuk. Már. Hát nem tudom. 27. Na, maradjon úgy. Maradjon úgy. Igen, szerszámom nagyon nincs. Portokból. Azt meg nem tudok csinálni jelenleg. Mert nincs hajó gyáram. Jó, akkor marad így egyelőre. Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Szervusz, Richard. Szia, szia. Nem tudom, hogy itt voltál, amikor mondtam, nagyjából délután 4-ig érek rá. Addig lesz streamek. Általánosságban egy 30-45 percenként meg fogok állni, tartok egy kis szünetet, és így fognak menni a streamek lényegében délután 4-ig. Aztán utána kerül majd fel YouTube-ra ezek a felvételek is, és ott majd aki lemaradt róla, akár ott a legelejétől kezdve az első részten, az első 3 rész már fent van, azokat majd vissza lehet még ott is nézni, meg ugye ott van egy magyar végigjátszás is. Ha bárkinek érdekes lehet, azt is majd csekkoljátok ott. Jó, gyarmatosításunk egész korrekt. De itt még mindig nem bírok felmenni, mert nincs elég bürokráciám. Na jó, mindegy, úgyis vasra kell rákattannunk elég keményen. 31%-kal lassabb. Ránézni is rossz. No, hát
Haladunk szépen az időbe, 1852-ben járunk már. Ez a törvény átmehetne már. Az a baj, hogy én nekem közben meg a kormányzat legitimációja eléggé csökken. Érthető okokból, mivel ő nekik bent kéne lenni. Most mondjuk, hogyha beraknám őket, nem, az értelmiséget őket nem viselik el, semmiféleképpen. De így akkor meg ugye a törvény nem tudnék törvénykezni, szóval muszáj ők ezt jelenleg bevállalni, és a radikálisok meg elvileg csökkennek. Azt úgy tudnám értékelni. Na, Portugália, a Merinai Kingdom. Van Merina? Madagaszkár. Jól emlékszem, Madagaszkár? Azt hiszem az. Na, átment a törvény. Na, most már nem az emberek csak a királyé vannak, tehát nem egy ilyen hűbéri lakosok vagyunk, petíciót teljesítettük, ezáltal sokkal jobb a megítélése nekünk az értelmiségnek elvileg. Ennek most följebb kellett volna ugrania, na mindegy. Akkor mindegy. Na, következő törvény, amit én nagyon szeretnék, akár a készfeltartásos is lehetne, és ugye nekem az előbb az oroszok azok nagyon szerettek volna velem bizniszelni. Hát akkor bizniszeljünk. Powerblock plusz 40. Bőven elég. És mi lenne, hogyha segítenél nekem a törvénybe? De ők nem tudnak segíteni, mert ők csak idáig tudnak segíteni. Földi szavazásba. Ez még egy érdekes dolog. Slave-ban. Nem lenne butaság az se. Az a baj, hogy kéne nekem Egyiptom. Egyiptom, veled mi a helyzet? Neked miért nem tudok még mindig obligation-t küldeni? És meddig érvényes neked az obligation? 3 évet én nem fogok várni arra, hogy kirobbantsak egy polgárháborút. Szóval valahogy tárgyaljuk ezt el, hogy nekem te a szövetségesem legyél. Mert rettentően kellene a katonai erőd. Kávé, örültök, hogyha adhattok. És így nagyjából ennyi. Bárkinek bármi kérdése, óhaja, sóhaja van, írja meg chaten. Köszönöm szépen. Aj, hogy hozzam ezt össze? És ha én küldök, tehát úgyse tudok küldeni neked semmit. Ha. Vasból van kemény egyem. Szerszámok. Bútornak igencsak fölnyomnám itthon az árát. Ezt így elküldeném neki. Így is mínuszba vagyok vele. Bútorból meg ruházatból vannak bajba az egyiptomiak. De hát én azt nem tudok neked küldeni. Papírgyáraim még csak most kezdenek beindulni. Gyerek meg. Jó, és akkor, hogyha én... nem, semmi. Semmi tarifa, semmi. Hát nem, akkor sem fog 3 évet várni. Kell a haderőd. De mit ajánlanál föl még nekem? Hát ezt roppantul nem szeretné. Igen, hogyha lenne egy pár darab hajóm, akkor tudnék azzal bizniszelni. De egyelőre a vasipart kell beindítanom. Szóval muszáj vagyok. De én nem akarok annyit fizetni. Rámegy a gazdaságom. Ha én azt mondom neki, hogy nem ez. Ó, van a lóvé. Lóvé. 31, ez azt jelenti, hogy 50-ig föl kell mennem pluszba. 6500.
Vállaljam be. Tessék, 7005. Tessék, adok neked 7005-öt hetente. Ez roppant jó lesz. %, hogy elfogadja. Jó, adjuk be. És elfogadta. Roppantul örvendek. Jó, akkor viszont törvénymódosítás. Amondó vagyok, hogy töröljük el. Ja, nem töröljük el még. Oroszország. Szervusztok, ruszkik. Segítsetek már nekem egy törvénybe, léci. Szóljatok bele a belpolitikámba. Itt 1852-ben. Na, szóval segítsetek nekem ebbe. Azt mondod, hogy segítesz? Nagyon. A moszkvai dekrétum aláírva. Hops, kaptam egy 20%-ot. Látjátok? Na ezért jó ezt a részét is kihasználni a játéknak. És akkor amondó vagyok. Vezessük be a törvényt. Na, itt lesz számforrongás. Megpróbálom elnyomni. Ne legyen annyira gyors a forrongás. Bízzunk benne, hogy nem lesz belőle nagy gond. Dehogy nem. Úgy föl fog szaladni, mint az állat. Tudom, hol tudom megnézni. Most jutott eszembe, hogy hol tudom megnézni az erejüket. Nem. Nem, jaj, itt volt. Itt volt valahol, de hol? De hol? Hol? Nem itt. Hogyha így, ide megyek, nem, de valahol itt volt, emlékszem rá. Ugye, ők fognak, így van, itt van. East Houseland az elég valószínű, hogy föl fog lázadni. A főváros is elég valószínű, hogy föl fog lázadni. Mert ugye ebbe a politikai mozgalomba elvileg ők vannak nagyon benne. Na, csak megvan, hogy hol kell megnézni. Jó, és az értelmiség az hol erős? Nem, az meg fog maradni. De ugye itt vannak leginkább a radikálisaim, és radikálisból azért olyan hú de sok nincsen, és ráadásul a Rural Folknál van a legtöbb. Érdekes. Érdekes. Közben visszanézem a csetet, hát ha írte valaki. Hát ha lemaradtam valami kérdésről, bármiről. De nem maradtam le kérdésről. Ausztráliába közben átugrottunk. Na jó, oké. Na, hát akkor próbáljuk meg elnyomni. Bár mondjuk nem kell elnyomni, haladjunk vele. Pénz 63 000. Jó, azt még ott fölépítem, az 2 hét is lezárom a építkezést is, tehát megállítom. Jó, sokba fáj nekem az a katonai szövetség, de még így is plusz 15-ben vagyok, ha nem építkezek. Nagyon jó. Miért ugrott le nekem az életszínvonalam? Mitől? Elvileg mindenkinek a minimál az megvan. Aha, már jön is. Roccol a polgárháború. A fővárost viszik. Jó, hát lázadjatok.
Sőt, tudjátok mit? Kaptok egy boostot. Minél előbb, annál jobb. És nagyon remélem, hogy Egyiptom nem keveredik háborúba, semmibe, mert ha nem segítenek, akkor nekem annyi. Innentől kezdve, hogyha egy ilyen... milyen országot szeretnék létrehozni? Hát elvileg, ugye a tervem az, hogy ezt a részt akarom ledominálni. Tehát, hogy ez lesz úgymond a Sokotói birodalom, vagy afrikai birodalom. És a másik terv az, hogy itt van délvidéken a játék legnagyobb aranykészlete. Tehát itt van például abba, tartományba, van itt egy arany, itt is egy, hol van még? Van egy csomó, itt van 9. Tehát, hogy itt vannak az egyik legnagyobb aranykészletek, ezt kéne még valahogy meghódítani minél előbb. De ahogy látom, ugye a játék közepére nem lesz egy ütőképes haderőm, így, hogy még jelenleg az építkezésre szenvedünk. Szóval, de elvileg a játékban benne van a Mali birodalom. Tehát a régi afrikai birodalom még régről, tehát bele van építve a játékba, hogy létre lehet hozni. Ahhoz a szenegáli rész kell, elvileg, ami régen Interestben ugye az előző verzióban ugye a szenegáli rész volt, melyik ez még itt? Vagy nem is szenegáli. Mi ez? Milyen rész ez? Na, mindegy, szóval az a lényeg, hogy elvileg itt ezt a területet le kell dominálni legalább a felét, és akkor utána beadja elméletileg a formálható nemzetek között, mert ugye meg lesz a minimum feltétel, és akkor földobja a játék. Ez régebben, na mindegy, tehát hogy na. Ti ilyen lassan forrongtok? Akkor építkezek még inkább. Itt mi újság van? Antifranciákos... Nem, úgy javítsuk a kapcsolatot a franciákkal, ez sokkal jobb. Hoppá, a törvény közben átugrott izére. Szövegezésre. Na, admiral is kész, ami azt jelenti, hogy az első capital shipeket is meg fogjuk tudni majd építeni. Csak kezdett el terjedni, ez hajózáshoz kapcsolódik. Jó, én az intenzív agrikultúrát csinálom jelenleg. Azt akartam, hogy menjen a lázadás följebb. Ja, és ilyenkor polgárháborús helyzet alatt, tehát mikor már kialakulóban van, amelyik tartomány az lázad, onnan már nem tudod lebontani a hadsereget. Tehát nem tudod meghekkelni így a játékot, hogy akkor jó, akkor gyorsan feloszhatom onnan a hadsereget, ezt meghagyom, ami az én területem marad a polgárháború ideje alatt. Szóval előre kell gondolkodni abban a nézetbe itt az interesteknél, tehát például ők, hogy ugye mik lesznek, tehát hol nagyon erősek ők elvileg, vallásosok, szóval így meg lehet nézni, hogy nagyjából milyen területek fognak nárad maradni, meg ilyesmi. A polgárháborúra kerül a sor. Jó, elfogytam. %95-ig tud felmenni, fel fog az ugrani 100-ra. Szabba a gond. Viszont jó lenne akkor még ott azt egy vasbányát oda fölhúzni, mert amint föl fog lázadni Benin, abban a pillanatban törli az építkezést is. Na, kivel beszélgethetnék? Vallásosok támogatnák a dolgot. Nem. De most már annyi koncessziót kaptak, hogy én már nem szeretnék nekik többet adni. Több X politikai erőt most nem szeretnék a vallásosoknak adni. Rákadtak durván a vasra.
van a szerszámiparral? Nincs rá. Jó, minden privatizáció alatt van. Vegyétek meg tőlem, befektetők, ha úgy van. Ugye mindent, hogyha privatizációra raktok, akkor az investment poolból a pénz, azt meg tudják vásárolni az adott épületet a saját belső befektetőink, és akkor utána az a pénz az bekerül egyből az államkasszába. Viszont, hogyha van mondjuk egy befektetési jogmegállapodásatok, mint például én nekem most elvileg van, igen, Egyiptommal, akkor ők is megvásárolhatják. Persze ezt ugye majd lehet államosítani, csak az meg kapcsolatrombolással jár, szóval nem feltétlen biztos, hogy jó ötlet. Jó, ott fölépült még egy. Na, én gyerekek, én boostolom, tehát haladjunk akkor ezzel a drága jó kis polgárháborúval. Na, törvény. Persze, hogy nem tetszik senkinek. Mínusz 5%, mínusz 10, akkor inkább legyen ez 75% mínusz 5-tel. Jó, oké, csak a mínusz 5. Oké, azt adta meg. Király. Franciák gyönyörűen behúzták Tunéziát is. Csú, erősek lesznek, britek már nagyon durván gyarmatosítanak. Na, ez is megvan, most már az állandó rendőrség intézményét is be tudjuk vezetni majd. Technológiá is rá kéne kattani, de hát egyszerre ennyi mindent nem bír el. Sajnos az építőiparunk. Te mit szeretnél? Küldjek 10 ilyet. És befektetési jogot. Nem. Kedves törökök, jelenleg veletek most erről én nem fogok beszélgetni. De ha már itt tartunk, akkor javítsuk a kapcsolatot, nehogy az legyen, hogy megutáltok engem, aztán ide jöttök hozzám bulizni. Portugálokkal is egy kicsikét. Spanyolokkal is. Amcsikkal rendben vagyunk. Ruszkikkal rendben vagyunk. Mondjuk az indiai dominanciával is. Lehet, mert miért ne? Na és közben 0 infemink van. Az jó. Az azt jelenti, hogy mehetünk nyugodtan majd háborúzgatni. Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Na, lázadjál már föl! Ugye milyen érdekes, hogy azt várom, hogy polgárháború legyen? Még 3 évig nem háborúzol senki. Ugye nem Hogyan jó? Komolyan mondom, nem hiszem el. 20 és 9, jó, mondjuk elvileg, seregileg elbírom a dolgot. Elvileg. De hogy ezeknek pont most kell elkezdeniük háborúzni, mint hogyha megérezték volna. Pucira akarják verni Egyiptomot, a törökök. Roppantul örülök. Ó, az ég szerelmére. Jó, akkor valószínűleg Egyiptomra nem fogok tudni számolni. Mely részek lázadnak ki? Főváros része, jó. Akkor az uralkodó. Jó. Akkor természetesen ők nem lesznek lojálisak, és ők se. Hát nagy örömmel látom. Jó, akkor viszont megmókoljuk a dolgot, nincs jobb ötletem. És huszárokból teszek ide egy 10-et. Hogy erőnk kiképzést.
Németek beálltak a törökök oldalára. Védelmi paktumnak az átka. Fordítva szerettem volna. Akkor beszállunk a török háborúba. Jön a lázadás. Na, tökéletesen egyszerre jött össze. Tökéletesen. Na, viszont North Cameroon a gyarmatosítása befejeződött, tehát persze nem érjük el. Jó. Oké. Ó. Oroszok. Spanyolok. És Egyiptom itt meg nem hajlandó beszállni, mert ugye benne vannak abba az érdekes kis háborújukba. Nagyon jó. A spanyolok még akár ide ugorhatnak, hogyha úgy van. De ez nem feltétlen biztos, hogy így lesz. Viszont így, hogy fellázadtak hogy hívják jaink, ők ketten. Így ugye a politikai erő azért egy része így átkerül erre, tehát nincs aki ellenezze, mondjuk nem nagyon van. A rabszolgaság eltörlését. Jó, oké. Hát akkor ezt a sereget átküldöm az elsőbe. Mindenkit. Köszönöm szépen, 60/60. Ó. 60/60, a 10 az ott 12. De lehet, hogy amúgy még meg is tudom nyerni saját magamtól is. 1-2. Egy viszont elkészült már. Jó, sereg nem kell. Köszöntem, elvileg el vagyok ezzel is, sőt, akkor hol van az az egy lovas egység? Az melyik volt? Na hát ez egy jó kérdés. Akkor nem minden nézem meg, hanem huszár itt van. Úgy, hagyjad, nem kell. Úgy, köszi. Jó. Izgi lesz. A törökökkel nem akartam összerúgni a port. De sikerült. A törökök mellett a németek. Tripolitánia. Tök jó. Ők behúztak engem szövetséggel, ugye. És 2 Szicília lépett be. Oroszok. Ti már egyszer a törökök ellen már bulisztatok, nem? Nem? Az csak -30. Egyiptom, húz már be őket. Léci. Kérdés az, hogy én ellenem lesz-e valami. Mert ha nem lesz semmi, akkor lehet, hogy instant ki fogok lépni a háborúból. Itt pedig... Na, spanyolokat... protektorátusotok legyek, akkor hajlandók vagytok segíteni. Aha, persze, hogy ne. Ruszkik ugye. Jó, értem én, hogy erősebbek vagytok, de azért na. Azért mindennek van egy vége. Na, intenzív agrikultúra is megvan. És az egyiptomiak meg is szakítják velem a kapcsolatot. Hogy én mennyire oda vagyok, értetek? Komolyan. Jöjjön, javítsam még a kapcsolatot. Egyelőre elég annyi. Meglesem a csetet, hát ha volt bármi kérdés. Richard, arra már válaszoltam, ha jól emlékszem, a kérdéséről, hogy milyen országot szeretnék létrehozni. Amúgy mit gondoltok? Szerintetek lehozzuk?
Úgyhogy benne vagyok ebbe a háborúba is? Vagy mert egyszerűséggel csak kapituláljak majd? Ha nincs ellenem semmi? Ez milyen? Ez sehol se érdekel. Mi kezdett el jönni? Hát persze, hogy nem az, ami kéne nekem. Atmoszférik kellett volna. Ugye már lassan rá kéne állni erre is. Jó, akkor. Mindegy, csináljuk akkor azt. Akkor most már szerintem érdemes lenne a hadsereget mobilizálni. És kiküldeni a frontra. Jó, ha minden jól megy, ezt lehozzuk. Plusz 10, nem baj, megyünk fölfele, rakjuk el a lóvét, sürgősen. Viszont így radikálisaink is hála az égnek úgy lecsökkentek. Na, jól teszed, jó játékot. Köszönjük, közbehallgatsz. Na. Bevezetés alatt van már a törvény, tehát szavazás alatt. Na, a török háború kitört 1853. december 26. A németek Szerbia és Tripolitánia támogatását élvezik a törökök, igazából fél Egyiptomot be akarják húzni. Cserébe Egyiptom mögött van Hedzai, én, meg még Szardínia, Piemont és 2 Szicília. Ők merő egyszerűséggel meg akarják szégyeníteni a törököket, szóval ők nem követelnek utasok mindent, viszont ellenem nincs semmi követelés, és kitölt a polgárháború is rá 3 napra, szóval ebbe is belekezdünk. Dánok? Kelet-Indiánák? Hát lehet, hogy a játékban most belepakoltak valamit. Amúgy igen, tényleg ott van. Ugye a franciáknak van ott, meg a dánoknak van ott. Ha jól emlékszem, és most tényleg csak ha jól emlékszem, történelmileg a viking korszakból volt az, miután a Lodbrok klán, ugye a nagy viking családból is ugye a vezető az meghalt, de ez csak így történelem, de ez csak az én emlékem, szóljatok, hogyha tévedek. Ha jól emlékszem, akkor ugye ott a fia, ahogy ha valaki látta a Vikingek című filmet, amúgy egy rettentő jó, bocsánat, nem film, sorozat, én végignéztem. Abban is benne van, hogy ők amúgy elméletileg amúgy elhajóztak Indiáig, és hogy alapítottak valami mini gyarmatot, ami végül is a Dán királysághoz kapcsolódik, tehát előfordulhat, hogy azért. Én nekem ez dereng, de lehet, hogy a film is megkever, de nekem valamiért ez maradt meg. Hogy ezért van ott igazából, ott egy ilyen kis mini Dán gyarmat terület, kikötő, bár. Főváros a cél. Mindig is háborúztak. Süt be őket mindenféleképpen. Kell a főváros. Hát, meg tudjuk nyerni, akkor jó, Montenegróban polgárháborúban, minket az nem érint. Tripolitánia pedig saját magába lázadozik, ugyanúgy polgárháború, az újfent nem érint minket. Elvileg van, igen. Igen, én is tudok róla, csak én megmondom őszintén, azért nem szeretem a modokat, mert a játék középső és utolsó szakaszában, itt az utolsó 20 évben azért elkezd belassulni a játék. Mert olyan szinten, hogy ugye rengeteg katonát, egységet, mindent kell számolni a játéknak, és maga a játék is elkezd belassulni, és a modok még jobban lassítják a játékot, és már lehet, hogy streamben már nem lenne annyira élvezhető, szóval az a
3%-nyi angol tudásommal próbálom inkább megoldani a játékot. Én így vagyok vele, de amúgy tök jó lenne, hogyha lenne hozzá ténylegesen. Még akár így paradox szinten is, hogy megcsinálnák. Az lenne a legjobb. Jó, jó, lehozzuk. Hölgyek, urak, lehozzuk a polgárháborút. Nagyon úgy néz ki. Jó, esélyük nincs. Nagyon jó, 94%-ban nyerjük a dolgokat. Ugye a főváros próbálom visszafoglalni, minél előbb. És én arra rá is vagyok kattanva. Jó, büdzsében nyomondó vagyok, hogy leveszem minimumra. Jó, főváros megvan. Főváros megvan, ha jól látom. Teljes mértékben. Jó, innentől kezdve ne legyen pusztítás. Szerintem én beállok védekezésre és kész. Nem kell nekem itt tovább mennem, hogy pusztítsuk a saját országunkat. Az a baj, a többiek majd intézik a dolgokat. Jó. Zöld. A zöld vagyok. Hoppá! 1854. Május 15. Rabszolgaság eltörlése. Nigéria elődjébe Sokotóba. Melyik országgal játszál? Várj, most nem azt mondtad, hogy te is elkezdtél éppen játszani? Vagy... Ugye zöld vagyok, igen. De PP verem a saját mi az már? Polgárháborúba a lázadást. Hoppá. Na viszont lehet, hogy visszatámadnak. Jó, akkor nem tudok mit csinálni. Akkor haladjon a hadsereg előre. Inkább. Ó, bugos lett a mentésed, sajnálom. Hát attól függ. Attól függ, hogy mit szeretné. Nagy hatalmat szeretné játszani. Mi a terv? Legyen már vége a polgárháborúnak komolyan. Még kell nekem végig pusztítanom itt az egészet. Köszönöm szépen. Na végre. Na. Így viszont a teljes politikai erejét elveszítette. A földbirtokosok és a földművesek a Rurárford. Full nullán vannak, van kb. 5 évem, hogy új törvényeket hozzak be minél előbb. Juhu! 54. augusztus 3-ára megvolt a polgárháború. Oh yeah! Na, viszont itt így meg... Az igen! Ilyen nagy tartozást felhalmoztatok, hogy az teljes aranytartalékomat, 100%-os aranytartalékomat felélte. Az komoly! Szép kis adósságban voltatok. Kis állammal vagy szigettel? Hát... Lássuk csak. Kis állammal vagy szigettel, mondjuk ami nyugis terület, az akár... De mondjuk nem vagy elmaradott ország, tehát mondjuk mint én európai országon belül.
Figyelj, amúgy a hollandok, belgák amúgy kezdőknek szerintem nagyon jók, tehát hogyha nem nagy hatalmat szeretnél. De igazából akármelyik nemzettel meg lehet tanulni, tehát az alapja az, hogy először fa, utána szerszám, szerszám után vas, szerszámot és a vasipart kell nagyon felfuttatni, hogy utána a vas szerkezetre át tudja állni építkezésbe. Köztesen mellette lehet ilyen különböző dolgokat építeni. Szóval ez az alapja, és utána van elég vasad, át tudsz állni acélra, acéltermelésből lesznek mi az már a vonatok, vasút, acéltermelés kell a komolyabb fegyverzethez, faiparból majd a kemény fa, és akkor ez így szépen rétegesen. Ugye azt kell figyelni, hogy bírod el gazdaságilag az egészet lényegében. Ó, szervusz Máté, közben látom, hogy írtál, csak lemaradtam róla. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Vagy már válaszoltam neked? Ugye visszatekerem, megnézem. Mennyibe került a játék? Hú, hát most, hogyha jól emlékszem, akkor Steamen valami, az alap játék valami 50 euró. Szóval most éppen nincs leakciózva, és DLC-kkel együtt a Paradox az csúnya számokat mond. Polgárháború megvan, itt vagyunk még egy háborúba. Mit csináljak veletek? Van ellenem bármi? Elvileg nincs. Semmi követelés nincs. Akkor kapitulálok. Ezt köszönöm szépen a bulit. Köszöntem. Kiszálltam az egyiptomi háborúból. Kedveskék még ráadásul meg is törték nekem itt az egyezményt, szóval semmi indokom nincs arra, hogy én itt bulizdak velük. Jó, mondjuk Japánnal javítom a kapcsolatot, nem éne. Hardwoodra gondolsz? Persze, hogy át lehet állítani, az a faiparnak az egyik alapja. Faipar. Itt van. Itt látod. Itt lehet elkezdeni a hardwood termelést. De ugye adott régióban, hogyha a fa telepekre rákattintsz és átállítod, akkor ugye átállítod. Most például ugye itt van nekem igazából a fa kitermelésem. Tehát itt ugye fából veszítenék 521, de kapnék 208 hardwoodot. Szóval itt van. De ugye ez maga az építési menüben is meg tudod nézni és át tudod állítani, hogyha úgy van. Mert akár itt darabonként is le tudod vezetni, hogy hol vannak, ugye, fölépítve, és akkor ott, hogyha mondjuk nem a nagyot akarod, mert nincs annyira szükséged, akkor ilyen kisebbeket. Tehát mindig a fokozatosság igazából a lényeg, hogy szépen apránként elkezded az ipart egy következő szintre emelni. Na hát, nagyjából erre a részre én ennyit terveztem. 14 óra 50 van, az azt jelenti, hogy még egy rész erejéig vissza fogok még térni hozzátok nagyjából egy 10-15 perc múlva. Tartok egy kis szünetet, tartsatok ti is egy kis szünetet, és mára valószínűleg ennyi voltam, és valószínűleg a hétre is ennyi leszek, tehát az a következő rész lesz a héten az utolsó így élőben is, mert a hét második felében meló minden egyszerre, szóval nem fogok ráérni sajnos. Esténként meg ahogy visszahallgattam a tegnap esti videómat, nem hallatszik a suttogás. Tehát ott szóval nem fog tudni este streamelni, mert a suttogás
az nem hallatszik. Azt még egyelőre nem jöttem rá, hogy kéne jobban följebb venni a hangot. Jó, igazából tudom, csak már attól tartok, hogy ott akkor már teljes katasztrófa lesz a hang. Szerintem ez a max, amit jelenleg ki tudok ebből az egészből hozni a jelen setuppal. Jó, tartok egy kis szünetet, addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!